MediaMarktban egy operátori csomagértékesítés zajlik. Ez azt jelenti, hogy egyszerre értékesítünk gyakorlatilag telefon szolgáltatást, internetet, egy biztosítást, kellékeket, kiegészítőket, okospult szolgáltatásokat, és mindezt elviheti a vásárló részletfizetésre is, úgyhogy össze kellett fűznünk egy bankot, egy biztosítót, a saját rendszereinket és a Vodafone, illetve az operátornak a rendszerét. Ez rengeteg megoldandó feladatunk volt, mert egyrészt rengeteg különböző adminisztrációs és folyamatigény is létezik, illetve kiemelt cél volt az, hogy a kollégáinknak az értékesítését is támogassa ez a rendszer. A vásárlóink nem termékekért, eszközökért jönnek be az áruházainkba, hanem egy komplex megoldást szeretnénk. Nem telefont jönnek vásárolni, böngészni szeretnének, navigációt használni, streaming szolgáltatást. Ehhez szükségünk volt egy partnerre. Vodafone Magyarországgal elindítottuk egy közös projektet, és így most már az ügyfeleink előfizetést is tudnak nálunk vásárolni. Ahhoz, hogy egy komplex megoldással távozzanak a vásárlóink, ahhoz több rendszernek, partnernek a működését kellett egybefognunk, ehhez szükségünk volt egy szoftverre. Egy komplex megoldás akkor jó, hogyha a vásárló ebből a komplexitásból semmit nem érzékel. Az a legfontosabb, hogy a vásárló számára ez egy egyértelmű, kényelmes, kellemes út legyen, úgyhogy ezt is ennek a rendszernek kell támogatnia. Először is segíti a rendszer azt, hogy a kollégáink a megfelelő információt készhez kapják, és tarifákról és egyéb részletekről a rendszer is tudjon súrni a kollégáinknak. Ezáltal könnyebb az igényfelmérés, miután megtörtént közösen a kívánt csomag kiválasztása. Digitalizáltunk, úgyhogy a szükséges jognyilatkozatokat egy infovideós felületen a vásárló önmaga fogja tudni elvégezni, meg tudja nézni az összes jogi szabályt, kisbetűs kitételt, amiket általában senki sem szeret elolvasni. Miközben a vásárló az infovideót nézi, közben sem telik hasztalanul az idő, párhuzamossá tettük a folyamatokat a rendszer segítségével, úgyhogy a Vodafone-os kollégák tudják közben az ügyfélminősítést végezni, a hitelügyintéző kollégák el tudják kezdeni a hitelbírálatot, hitelminősítést, közben a vásárló az okospultnál szolgáltatásokat tud igénybe venni, illetve a belső rendszereink is átadunk a megfelelő adatokat, információkat. Végső feladat szintén digitalizált, a vásárló egy táblagéppel, digitális aláírással tudja az egész szerződéscsomagot érvényesíteni. A Shareline-nal kapcsolatban az, hogy a közös munka folyamán nem csak elvégezték a feladatot profin, hanem többet kaptunk, mint amire számítottunk. Én nagyon élveztem azokat a megbeszéléseket, ahol az igényeink megértésén túl együtt ötletelve javaslatokat kaptunk, és érződött az, hogy az ügyfél a legfontosabb, és hogy megpróbálják teljes mértékben átlátni, fölfogni az igényeket, és egy tökéletes megoldást javasolni.